Hatalmas tömeg gyűlt össze tavaly az egyik úszóversenyen a bátaszéki tanuszodában, ami jól mutatja, milyen fontos helyet tölt be a település életében. Ez a tanuszoda most korszerűbbé vált egy top pályázaton elnyert 264 millió forint támogatásnak köszönhetően. Tavaly decemberben kezdődtek meg a munkálatok, a fűtés korszerűsítéshez szükséges 30 talajszonda a helyére került. Ezek pedig már friss felvételek. A bátaszéki tanúszoda mellett gépházat alakítottak ki. A gépház is azért került ide, mert az udvaron, hogyha oda lett volna téve az eredeti elképzelésnek megfelelően, esztétikailag és optikailag is nagyon zavaró lett volna, mind az épületre nézve, mind a további létesítmény fejlesztése. És akkor gondolkodtunk, hogy mi a megoldás, és hát a polgármester úr a műszaki osztállyal karöltve jött az a megoldás, hogy ide kerül ki a gépház, mert sajnos bent az épületen belül nem tudtuk volna elhelyezni ezeket a berendezéseket. A tanuszona energetikai korszerűsítése annyit jelent, hogy megújuló energiával váltották ki a gáz és a villamos energiát. A gépházban a talajszondákkal a 14 fokos talajvízből 47 fokos vizet állítanak elő, amivel többek között a medencék vizét fűtik fel. Ami gyakorlatilag egy megújuló energiaforrás, kiapadhatatlan, és folyamatosan tudja biztosítani ezt a hőenergiát, ami annyit jelent, hogy a továbbiakban az üzemeltetés, ennek a gyönyörű korszerű úszodának az üzemeltetésében a gázenergia, mint fosszilis energia bevitelét kiváltja teljes mértékben, tehát a továbbiakban a gázenergia csak tartalékként vesz részt a rendszer üzemeltetésében. Ezzel a hőenergiával elsősorban a medence vizének a hőpótlását, azt tudjuk, hogy a párolgó víz az hőveszteséggel jár, és a pótolt vizet pedig föl kell melegíteni, illetve a meglévő vizet vízforgató rendszeren keresztül és hőcserélőn keresztül folyamatosan fűteni kell, ehhez kellett jelentős mennyiségű gázenergia. Továbbá a használat, úszoda használat során használati melegre vízre van szükség, ami biztosítja a gyerekeknek a úszás után a fürdési lehetőséget, tisztálkodási lehetőséget, ennek a hőenergiáját is teljes mértékben biztosítja maga a rendszer. Valamint padlófűtés van az épületbe, temperálva van a padló, kiegészítve radiátoros fűtéssel, itt a padlófűtési körben lévő szükséges hőenergiát is ez a rendszer látja el. Jelentős költséget takarítanak meg ezzel a lépéssel, valamint a többi energetikai korszerűsítéssel. Kialakítottak az épület tetején egy 50 kW-os naperőmű rendszert, és lecseréltek 270 világító testet LED lámpára. Maga az a tanúszoda, ez 2006-2007-ben készült el, egy olyan tervek alapján, ami akkor nívódíjban részesült, tehát talán látszik a létesítményen is, hogy nagyon-nagyon igényes, átgondolt műszaki tartalommal került megvalósításra. Hát az elmúlt 11 évben igyekeztünk is vigyázni erre a létesítményre. Nem kis anyagi megterhelést jelent, hiszen ennek a létesítménynek az éves fenntartási költsége mintegy 35-40 millió forint közötti összegre tehető. Ezért is fogalmazódott meg a városvezetésben az a gondolat, amikor láttuk, hogy maga a top pályázat erre is ad lehetőséget, hogy a működtetési költségeket próbáljuk csökkenteni. A tanuszoda fenntartási költsége közel 10 millió forinttal csökken éves szinten a fejlesztésnek köszönhetően. Pénznek nincsen. Irigykedve is tekintünk erre a létesítményre. Ez attól különleges, hogy önálló létesítményként valósult meg és működik, mint egy önálló úszoda. Elsődlegesen tancélú feladatot lát el, tehát a napközben a gyermekek, illetve az ifjúság úszásoktatását, fejlődését biztosítja, esti órákban pedig a lakosság rendelkezésére áll, tehát több funkciós maga lehetőség, és a medence adottsága pedig alkalmas arra, hogy akár versenyeket is lehet rendezni, úgyhogy ez egy nagyon szép, nagyon korszerű, feszített víztükörrel ellátott úszoda.